Sziasztok! Köszöntök mindenkit, üdv itt a Kibeszélő első részében. Ez az első alkalom, hogy tényleg leülök, bekapcsolom a mikrofont, és elkezdek beszélni egy olyan témáról, amiről egyébként szerintem nagyon sok mindent el lehet mondani. És ez a téma nem más, mint az olvasás. Pontosabban, miért szeretünk olvasni? Mert ha belegondolunk, az olvasás ez egy elég érdekes dolog. Leülsz, fogsz egy könyvet, kinyitod, és elkezdesz nézni több száz oldalon keresztül betűket. És közben valahogy teljesen beleéled magad abba, hogy valaki mással mi történik. Néha annyira, hogy jobban izgulsz egy kitalált karakterért, mint saját magadért. És szerintem ez elképesztően jó. Én személy szerint nagyon szeretek olvasni, és az utóbbi időben egyre inkább azt vettem észre, hogy nem csak maga a történet érdekel, hanem az is, hogy miért szeretjük ennyire a történeteket? Miért tudunk kötődni egy könyvhöz? Miért tudunk megszeretni egy karaktert? Miért tudunk sírni valakin, aki igazából nem is létezik? És miért mondjuk azt, hogy csak még egy fejezet, amikor pontosan tudjuk, hogy abból legalább 5 lesz? Na, erről fog szólni ez a rész. Lesz szó arról, hogyan lettem én olvasó, milyen könyveket szeretek, miért jó olvasni, könyv vagy film, kedvenc és utált karakterek, könyves csalódások, olvasás és telefon, az olvasás és az írás kapcsolata, és még egy csomó minden. Szóval kezdjük! Szerintem érdemes az elején kezdeni, mert nem úgy születünk, hogy bámulunk egy könyves polcot, és azt mondjuk, szükségem van egy jó fantasyre. Bár amúgy vicces lenne. Mindenki valahogy elkezd olvasni. Van, akinek már kicsiként nagyon tetszett. Van, akinek a szülei olvastak fel. Van, akinek egy tanár szerettette meg. És van, aki egyszerűen talált egy könyvet, ami beszippantotta. Te mikor kezdtél el igazán olvasni? Volt egy könyv, ami után azt érezted, hogy na jó, én ezt szeretem. Ki ajánlotta? Emlékszel még rá? Milyen volt az első olyan könyv, amit tényleg magadtól akartál elolvasni? És szerintem az is érdekes, hogy egy bizonyos életkorban teljesen máshogy olvasunk. Lehet, hogy egy könyv 10 évesen tetszik, aztán pár év múlva újra olvasod, és ezt gondolod, én ezt tényleg szerettem. Miért? De szerintem ez nem baj, sőt, ez azt jelenti, hogy változunk. A könyvek pedig velünk együtt változnak. Ugyanaz a történet teljesen más érzést tud átadni más időszakokban. Szerintem ezt minden olvasó máshogy fogalmazná meg. Én például azt mondanám, hogy az egyik legjobb dolog benne az, hogy kikapcsol. Ha van egy rossz napod, néha tényleg az esik a legjobban, hogy felveszel egy könyvet, leülsz, és egyszerűen eltűnsz benne. Nem kell gondolkodni azon, hogy mi történt az iskolában, munkában. Nem kell a telefonodat nézni, nem kell válaszolni mindenkinek, csak olvasol. És szerintem ez manapság nagyon fontos, mert folyamatosan történik valami. Üzenetek, videók, értesítések, zene, iskola, sport, barátok, minden. És néha az agyad egyszerűen azt mondja, köszönöm, ebből elég. És ilyenkor jó egy könyv. Persze van az a helyzet is, amikor leülsz olvasni, és 3 perc múlva eszedbe jut valami. Felveszed a telefonodat, megnézel egy videót, aztán még egyet, és fél óra múlva, jaj, én csak olvasni akartam. Szerintem ezt mindenki csinálta már. Ezt egyébként érdekesnek tartom. Sokszor mondjuk azt, hogy az olvasás segít elmenekülni a valóságból, de szerintem ez nem feltétlenül rossz. Néha egyszerűen szükségünk van arra, hogy egy kicsit máshol legyünk. Nem örökre, nem azért, mert nem szeretjük a saját életünket, hanem mert jó érzés egy másik történetbe belépni. Egy könyvben lehetsz bárki, lehetsz varázsló, lehetsz nyomozó, lehetsz sportoló, hercegnő. Valaki, aki teljesen más világban él. És aztán becsukod a könyvet, és visszatérsz. Szerintem ez az egyik legszebb dolog az olvasásban. Na, ez egy veszélyes kérdés. Könyv vagy film? Szerintem mindkettőnek megvan a maga helye. A film azért jó, mert nagyon gyorsan bele tudsz kerülni a történetbe, látod a karaktereket, hallod a zenét, látod a helyszíneket, mindent megmutatnak. A könyv viszont szerintem sokkal jobban megmozgatja a képzeletet, mert ott nincs minden előtted, neked kell elképzelned, és ez nagyon érdekes. Mert lehet, hogy én teljesen máshogy képzelek el egy karaktert, mint te.
Én például sokszor már kialakítok egy képet a fejemben, aztán megnézem a filmet, és nem, ez nem ő. És persze a színész semmiről nem tehet, csak a fejemben már máshogy nézett ki. Most jöjjön az egyik legjobb rész. A kedvenc könyveim. Ti is írjátok le kommentben nyugodtan, hogy nektek mi a kedvenc könyvetek, miért pont az, mi fogott meg benne. Nekem például a kedvenceim a Skolár Betty-től a Szerelem első utálatra könyvsorozat, Leina Laurától a Bexi sorozat és a Riley Baker könyvek. De nem csak azt akarom elmondani, hogy melyik a kedvencem, hanem azt is, hogy miért. Mert szerintem ez sokkal érdekesebb. Mitől lesz egy könyv kedvenc? A történettől, a karakterektől, a hangulattól, a humortól, attól, hogy teljesen váratlan, vagy attól, hogy annyira beszippant, hogy észre sem veszem az időt. Nálam például nagyon sokat számítanak a karakterek, ha megszeretem őket, akkor már félig nyert az egész, mert onnantól nem csak a történet érdekel, hanem az is, hogy mi történik velük. Szerintem egy jó karakter rengeteget hozzá tud adni egy könyvhöz. Lehet, hogy maga a történet nem tökéletes, de ha van egy karakter, akit imádsz, akkor mégis olvasod tovább. És vannak azok a karakterek, akiket az elején utálsz, aztán később megérted, majd megszereted. Aztán történik velük valami, és te ne. Miért csinálják ezt az írók? Miért kötnek hozzánk egy karaktert, aztán egyszerűen csak fájdalmat okoznak? Ez személyes támadás. Például volt nekem is olyan könyv, amiben már tényleg minden jó volt, nem történhet semmi, amúgy is csak 10 oldal van belőle, akkor itt már minden happy end, így nagyon jó. Aztán olyan fordulatot vett a könyv, amire nem számítottam, és ne. Ott volt ez a pont, hogy ne. Te miért szereted a karaktereket? Milyen tulajdonságai vannak a kedvenc karakterednek? Milyen karakterekkel tudsz azonosulni? És van olyan, akire azt mondod, én ezt az embert egyszerűen nem bírom? Írjátok meg! Meg persze ilyenek is vannak. Vannak karakterek, akik egyszerűen idegesítenek, és néha még csak nem is tudod pontosan megmagyarázni, hogy miért, csak meglátod a nevét, és jaj ne! Van az a karakter is, aki mindig rossz döntést hoz, te pedig olvasóként ott ülsz, ne menj oda, ő természetesen oda megy, ne nyisd ki, kinyitja, ne mondd el, elmondja, és te már csak én feladom. Ezek a karakterek tényleg idegesítőek tudnak lenni, de hát ők is hozzátesznek a történethez. Erről is muszáj beszélni. Már szerintem teljesen rendben van, ha valaki nem szeret egy népszerű könyvet. Attól még, hogy mindenki más imádja, neked még nem kell. És ez szerintem nagyon fontos. Néha olyan érzésünk van, hogy mindenki szereti, nekem is szeretnem kell. Nem kell. Ha nem tetszik, nem tetszik. És szerintem a könyves közösségekben is tök jó, amikor valaki normálisan el tudja mondani. Nekem ez nem működött, nem pedig ez a világ legrosszabb könyve, aki szereti, az bolond. Nem. Lehet véleményünk úgy is, hogy közben mást nem bántunk vele. Most ne csak magukról a könyvekről beszéljünk, hanem azokról az emlékekről, amik hozzájuk kapcsolódnak. Például, amikor először tartottad a kezedbe az első könyvedet, vagy amikor valaki ajándékba adott neked egy könyvet, vagy amikor egy bizonyos helyen olvastad, vagy amikor egy történethez egy adott zene kapcsolódik. Szerintem ezek tök érdekesek, mert később lehet, hogy meglátsz egy könyvet, és rögtön eszedbe jut egy egész időszak. Egy nyár, egy kirándulás, egy szoba, egy délután, és hirtelen ugyanaz az érzés jön vissza. És szerintem ez nagyon különleges. Most egy nagyon veszélyes helyről beszéljünk. A könyvesbolt. Mert bemész egy könyvesboltba azzal a tervvel, hogy csak körülnézek. Persze, ez hazugság. Mindenki tudja, te is tudod. A könyvesbolt is tudja. Bemész, megnézel egy könyvet, aztán még egyet, aztán találsz egyet, amiről még soha nem hallottál, elolvasod a hátulját, ez érdekes. Aztán meglátsz még egyet, és mire kijössz, 3 könyv. És van otthon még 5, amit el sem kezdtél. De ez most más, mert ez új. Persze, mint tudjuk, könyvmolyakát érezzük.
Szerintem a könyvespolc is érdekes, mert nem csak könyvek vannak rajta, hanem emlékek. Van, amelyiket imádtad, van, amelyik csalódás volt, van, amelyikhez egy bizonyos időszak kapcsolódik. Van, amelyiket már 3-szor elolvastál, és persze arról se feledkezzünk el, amelyik már hónapok óta ott van, és te minden nap ránézel. Majd. A majd elolvasom könyvek külön kategóriát érdemelnének. Mert valahogy mindig jön egy új könyv. És a régi az ott vár türelmesen. Na, szerintem ezt sokan ismerik. Leülsz olvasni, a telefon ott van melletted, nem fogom meg címszóval, 5 perc múlva feloldod. Csak megnézem az időt. Ezután valahogy megnyitod a közösségi médiát, a legjobb barátoddal folytatott beszélgetést, aztán fél óra múlva már fogalmat sincs, hogy mit akartál. Szerintem a telefon nagyon megnehezíti az olvasást, nem azért, mert rossz, hanem mert minden azonnal történik. Egy könyv viszont lassabb, és szerintem pont ezért kell néha megtanulnunk lelassulni. Szerintem sokan mondják, én szeretnék többet olvasni, de nincs időm. Ezt teljesen megértem. De szerintem néha nem is az idő hiányzik, hanem az, hogy elkezdjük. Ha azt mondod, ma 2 órát fogok olvasni, lehet, hogy nincs kedved, de azt mondod, elolvasok 10 oldalt. Sokkal könnyebb. És lehet, hogy abból a 10 oldalból 20 lesz, a 20-ból 50, aztán egyszer csak ott vagy, na jó, most már tényleg aludnom kellene. Na, ez nekem különösen érdekes, mert én írni is szeretek, és szerintem az olvasás nagyon sokat ad az íráshoz. Ha sok könyvet olvasol, elkezded észrevenni, hogyan működnek a történetek. Hogyan épül fel egy karakter, hogy lehet feszültséget létrehozni, hogy lehet vicces egy jelenet, hogy lehet szomorú úgy, hogy ne legyen túl erőltetett. És persze azt is megtanulod, hogy mit ne csinálj. Mert néha olvasol valamit, és azt gondolod, na ilyet biztos nem akarok írni. Ez mondjuk ízléstől függ, de ez is tanulás. Szerintem ez az írás egyik legérdekesebb része. Mert néha egy teljesen random dologból jön egy ötlet. Egy dalból, egy mondatból, egy álomból, beszélgetésből, akár egy képről. Vagy akár abból, hogy látsz valakit az utcán, és elképzeled, hogy vajon milyen élete lehet. És ebből akár egy teljes történet is kialakulhat. Én például úgy szoktam ötleteket kapni, hogy képeket nézegetek, megnézek egy filmet, és elképzelem máshogyan, más szemszögből, és amúgy ez nagyon kreatív dolog szerintem. És persze van olyan, hogy nincs ihlet. Amikor leülsz, na most írok, és az agyad semmi, üres, mintha kikapcsolták volna. Pedig tegnap még 3 millió ötleted volt. Ez szerintem az egyik legidegesítőbb dolog az írásban. És az is vicces, hogy az ötletek sokszor akkor jönnek, amikor nem tudod leírni őket. Zuhanyzás közben, alvás előtt, buszon, edzés közben. És amikor végre le tudnád írni, mi is volt? Szerintem az olvasás egyik legnagyobb ajándéka a képzelet. Mert egy könyvben nincs minden készen. Neked kell hozzátenned valamit. A saját képeidet, a saját hangodat, a saját elképzeléseidet. És szerintem emiatt az olvasás nem csak arról szól, hogy befogadsz egy történetet, hanem egy kicsit te is létrehozod. Most egy kicsit könnyedebb rész, mert egy jó könyv nem csak síratni tud, hanem megnevettetni is. És szerintem az egyik legjobb érzés, amikor úgy nevetsz egy könyvön, hogy közben valaki melletted ül, és fogalma sincs, mi bajod van. Miért nevetsz? Semmi. Akkor miért? Egy könyv. És ő csak néz. És persze az ellenkezője. Van az a könyv, ahol már előre tudod, hogy valami rossz fog történni, és mégis olvasod. Mert tudnod kell, aztán megtörténik, és én ezt nem fogadom el. Becsukod a könyvet, visszanyitod. Hát, ha másképp van. De segítek, nem. Az írók néha kegyetlenek. No hate. Ez szerintem az egyik legérdekesebb kérdés. Miért tudunk kötődni valakihez, aki nem is létezik?
Mert az érzések, amiket a történet kivált belőlünk, viszont valódiak. Ha izgulunk, tényleg izgulunk. Ha nevetünk, tényleg nevetünk. Ha szomorúak vagyunk, akkor tényleg szomorúak vagyunk. És szerintem ettől működik annyira jól egy jó történet. Én egyébként azt is szeretem az olvasásban, hogy nagyon személyes. Nem kell hozzá társaság, nem kell hozzá beszélni, lehet egy teljesen saját kis időd. És szerintem ez különlegesen jó, amikor egész nap emberek között vagy, iskolában, munkában, edzésen, bárhol. Aztán hazaérsz, leülsz, és van egy kis időd csak magadra. Nekem a zene is nagyon fontos, és szerintem érdekes, hogy egyes könyvekhez milyen jól lehet zenét társítani. Van olyan könyv, amit például mindig ugyanazzal a zenével tudsz elképzelni, mert ad egyfajta hangulatot. Néha én is szeretek zenét hallgatni olvasás közben, máskor pedig egyáltalán nem. Mert ha túl jó a zene, akkor már arra figyelek, és akkor várjunk, mit is olvastam az előbb? Elsőre lehet, hogy ez a kettő nem tűnik összefüggőnek, de szerintem mégis van bennük valami közös. Mindkettőhöz kell kitartás. Nem minden nap van kedved edzeni, és nem minden nap van kedved olvasni. De ha csinálod, fejlődsz, és szerintem ez tök jó. A sportban a testedet edzed, az olvasásnál pedig az agyadat és a képzeletedet. Na, erről beszéljünk. Szerintem a kötelező olvasmányokkal nagyon érdekes a kapcsolat, mert lát, hogy önmagában egy könyv jó, de amikor valaki azt mondja, ezt most kötelező elolvasnod, az agyad valamiért rögtön nem. És szerintem ez sok embernél így van. Lehet, hogyha ugyanazt a könyvet saját magad választanád ki, teljesen más lenne az élmény. Na, ez szerintem egy nagyon nehéz kérdés, mert nincs hozzá recept. Nincs megmondva, hogy mit csinálj, hogy jó legyen egy történet. Kell valami, ami érdekel. Kell legalább egy karakter, akihez tudsz kapcsolódni. Egy jó hangulat. És kell valami, amitől azt érzed, még olvasnék. Ez lehet egy nagy csavar, egy jó karakter, egy titok, egy kapcsolat, vagy akár csak az egész könyv hangulata. Természetesen erről is van véleményem. Szerintem az egyik legrosszabb, amikor valami nagyon lassú, de közben nem történik semmi. Nem az a baj, hogy lassú, hanem az, hogy nincs oka. Vagy amikor a karakterek teljesen értelmetlen döntéseket hoznak csak azért, hogy tovább menjen a történet, és de közben ember, ne csináld már tovább. Még egy nagyon fontos dolog, a könyvvásárlás. Mert szerintem vannak emberek, akiknek van egy nagyon szép képük arról, hogyan kellene könyvet vásárolni. Bemész, megnézed, kiválasztasz egyet, kifizeted és hazamész. Szerintem ez inkább így van. Bemegyek, nézelődöm, találok egyet, aztán még egyet, aztán még egy harmadikat, megnézem az árát, hát visszateszem, 5 perc múlva újra leveszem, de hát ezt nagyon szeretném. Most valaki megkérdezné tőlem, miért olvassak, azt mondanám. Mert lehet, hogy találsz egy történetet, ami megváltoztat valamit benned. Lehet, hogy megismersz egy karaktert, akihez nagyon tudsz kapcsolódni. Lehet, hogy megtanulsz valamit. Vagy egyszerűen szórakozol egy jót. És szerintem már ez is elég. Nem kell minden könyvnek fejlesztenie téged. Néha elég annyi, hogy jó. Ezt nagyon fontosnak tartom. Nem attól vagy jobb olvasó, hogy egy hónap alatt 30 könyvet olvasol, nem attól, hogy vastag könyveket olvasol, nem attól, hogy mindig klasszikusokat olvasol, és nem attól, hogy mindenki által ismert könyveket olvasol. Az olvasás nem verseny. Ha egy hónap alatt egy könyvet olvasol el, de azt tényleg élvezed, az is teljesen rendben van. És szerintem lassan is jutottunk ennek a podcast résznek a végére. Ha végighallgattad ezt az egészet, akkor először is köszönöm, tényleg. Mert ez az első rész, és szerintem mindig furcsa az első alkalom. Az ember nem tudja pontosan mit mondjon, nem tudja jól hangzik-e, vagy hogy egyáltalán érdekel-e valakit. De szerintem valahol el kell kezdeni, és én most elkezdtem.
Ha pedig egy dolgot szeretnék, hogy ebből az egészből megjegyez, akkor az az, hogy szerintem az olvasás nem csak arról szól, hogy könyveket olvassunk, hanem arról is, hogy átéljük őket. Más emberek életét, más világokat, más gondolatokat, és közben egy kicsit saját magunkat is jobban megismerjük. Szóval, ha szeretsz olvasni, olvas. Ha nem szeretsz, keress egy olyan könyvet, ami érdekel. És ne azért olvas, mert kell, hanem azért, mert találsz benne valamit, ami neked szól. Én pedig ezzel lezárnám a Kibeszélő Podcast első részét. Remélem, jól érezted magad közben, én biztosan. És remélem, hogy lesz még sok ilyen rész. Könyvekről, zenéről, sportról, írásról, véleményekről, és minden másról, ami eszembe jut. Ez volt a Kibeszélő Podcast, én pedig most megyek olvasni, mert ennyi könyves beszéd után már tényleg muszáj. Sziasztok!